Kolkatában 2023. Június 12-én este egy Priya nevű fiatal nő hazafelé tartott egy hosszú nap után új munkahelyén. Fényes jövőről álmodozott, és izgatott volt az általa felépített élet miatt. De azon az estén minden megváltozott. Amint Priya egy csendes utcán sétált este 8:30 körül. Egy csapat férfi megtámadta, berángatták egy sötét sikátorba, és olyan módon bántották, amit soha senkinek nem szabad elviselnie. Üvöltött, de senki sem jött segíteni. Világa abban a pillanatban elpusztult. Magányosnak érezte magát. Testben és lélekben is megtört. Az ezt követő napok elviselhetetlen fájdalommal teltek. Priya nem találta az erőt, hogy beszéljen a vele történtekről. A családja összetört, amikor 2023. június 15-én megtudták, de ami a legjobban bántotta őket, az volt, hogy a hatóságok nem léptek fel, a rendőrség nem haladt elég gyorsan. És az ügy függőben maradt sürgősségi érzés nélkül 2023. július 1-ére az ügy alig haladt előre. Az idő múlásával Priya megváltozott. A ragyogó és reményteli nő, aki valaha volt, eltűnt, többé nem látta reménnyel a világot. Sebhelyei nem csak a testén voltak, hanem mélyen benne. Az ügy elhúzódott, és Priya igazságért folytatott harca végtelennek tűnt fájdalma szimbóluma annak, amin annyi más nő minden nap keresztül megy. 2023. augusztus 10-én a központi nyomozó iroda átvette az ügyet. De már késő volt. Az erőszaktevőket 2023. augusztus 20-án elkapták, de ez soha nem tudta helyrehozni az általuk okozott károkat. Priya élete összetört. A késleltetett igazságszolgáltatás. Az igazságszolgáltatás megtagadása soha nem volt igazabb, az erőszaktevők letartóztatása nem tudta meggyógyítani Priya évekig tartó szenvedését, a rendszer megbuktatta. Az igazságszolgáltatásra való várakozás fájdalma rosszabb volt, mint maga a bűnharag, amelyet Priya jogosnak érzett, a története